Sziasztok! Autó üléskárpit tisztítás. Ebben a videóban megmutatjuk, hogy hogyan csináljuk, meg azt is megmutatjuk, hogy mivel, a Gabi már csinálja is. Első tapasztalatok. Nekem az egy kicsit fura, hogy például a mosószert azt külön kell oda spriccelni. Igen, bár így a foltokra koncentráltabban lehet megküldeni az anyagot, tehát hogy jobban el lehet oszlatni. Tulajdonképpen lehet, hogy bele is lehetne rakni a vizes tartályba, de akkor meg a sima vizet külön ki kéne önteni, és akkor újra spriccelni, amikor csak sima vízzel öblítünk. Ez egy egyszerű gép, az tény, de talán a nagyszerűsége az egyszerűségében rejlik, mert hogy nagyon erősen szív gyakorlatilag, és ezért jól ki tudja szedni a már beáztatott mosószeres, vizes nedvességet a kárpitból tulajdonképpen. De mondjuk azt nem hiszem, hogy ilyen nagy, mit tudom én, egy egész lakás szőnyegpadlójához ez jó lenne. Én inkább azt gondolom, hogy csak ilyen foltokhoz való ez, nem nagy szőnyegek tisztítása. Hát vagy mit tudom én, lábtörlő, meg kifejezetten ilyen autó kárpit. Igen, hát ehhez teljesen jó, hát fél óra alatt szerintem kész van mondjuk ez az egész hátsó ülés, ami nem olyan rossz szerintem, és utána viszonylag könnyen megszárad, mert ugye egyszer már egy próbaüzemet csináltam, és hamar megszáradt utána, tehát ez azt jelenti, hogy jól kiszívta belőle a nedvességet. Külön tartályba gyűjti a koszos vizet, ott lehetett látni, hogy milyen koszos víz jött ki belőle, még ha úgy látszólag nem is volt nagyon koszos az ülés, de mégis elég sok mindent kiszedett. Na, amíg szárad az ülés, addig viszont megmutatom közelebbről egy kicsit a gépet. Hát látod, egy ilyen körülbelül ilyen 1,5 méteres csöve van, de hát mivel ugye ez ilyen kisebb méretű dolgok takarítására való, ezért tulajdonképpen ez bőven elég, meg nem is gurulós, de nagyon könnyű az egész, egy ilyen kicsi. Ezért is gondoljuk azt, hogy ez kimondottan például autókárpithoz, vagy bútorkárpithoz, vagy lábtörlőhöz, meg ilyesmikhez való. Mert hogy ilyen kicsi, de tulajdonképpen ez igazából az előnye, mert így nagyon könnyen cipelhető, meg kis helyen elfér, láttad a kocsiba is, hogy egy nagy ilyen szőnyegtisztítógép az nem fért volna be. Na, most a szél lefújta a poharat, ezt azért hoztam, mert hogy az előbb a Gabi mondta, meg lehet nézni a piszkos víz tartályába, hogy milyen vizet szívott ki az ülésből, pedig egyébként nagyon mocskosnak nem tűnt ránézésre. Ugye 2 tartálya van, mindegyik így kivehető, és akkor ilyen automatikus záró mechanizmusa van, tehát így nem folyat. És ez a tiszta víztartály, és akkor így kinyitható és megtölthető, és ilyen gumis. Na, hogy van? Méhecske.
ilyen gumis tömítése van. Na, hess. És akkor itt van a koszos víztartály, na most ezt megmutatom, hogy milyen víz jött ki az ülésből, pedig mondom, látszólag nem tűnt nagyon mocskosnak. Na most nézd meg ezt. Tehát azért ez elég jól mutatja, hogy hatékonyan működik a kis gép, és tényleg tisztít. És akkor ebbe is, látod, nem tudom mennyire látszik, a belsejébe valahogy egy ilyen oda-vissza kanyargós két cső van, és itt ebben valahogy így lecsapódik a koszos víz, és benne marad a tartályban. Úgyhogy ennyi, valójában összesen egy gomb van rajta, egy kibekapcsoló gomb, meg ezen a fejen tulajdonképpen egy ilyen spriccelő gomb, akkor spriccel csak, amikor be van kapcsolva a gép, olyankor egy szivattyú nyomja a vizet. Hogyha ezt a gombot lenyomod, ha meg nem nyomod le, akkor meg szimplán csak szív, és akkor itt olyan a fej, hogy ilyen kefés, azzal a kefével át lehet dörzsölni a textíliát, és itt pedig felszívja, azt az előbb láthattad is a vágóképeken, itt látszik, ahogy így megy fölfelé a fejben a piszkos víz. Hát ennyit tud, én nem tudom, mi más tudnék még róla elmondani. Egy viszonylag hosszú, kb. 4 méteres vezetéke van, és ennyit tud. Nekem az egy kicsit fura, hogy a gyári leírás szerint ugye tiszta vizet kell beletenni, és a mosószeres folyadékot pedig egy spritznivel kell felhordani, de végül is van ebben is logika, mert hogy ugye először egy spritznivel a mosószeres vízzel átítatod a textíliát, azt hagyod egy kicsit hatni, azt kiszívod belőle, és utána ezzel a tiszta vizet spriccelve, és akár folyamatosan spriccelés közben is már szívva, úgymond ki lehet öblíteni, és akkor úgy lesz igazán tiszta a dolog. Hát körülbelül ennyit tudok róla elmondani, mint mindig ez is egy wevoros termék, a linkjét berakom a videó leírásába, hogyha egy ilyet kerestek, láthattátok, hogy tulajdonképpen ez egy jól működő dolog. Bevallom, azt nem néztem utána, hogy ez árban hogy viszonyul a más márkák hasonló termékeihez, de minden esetre jól működik, most még megmutatom, hogy milyen lett az ülés. Most ezt a felét csinálta a Gabi, itt látszik, hogy még itt nem teljesen száraz, itt látszik, hogy eddig nedves, ez a része, ezt egy pár nappal ezelőtt csinálta, ez már teljesen száraz, tök jó lett igazából, voltak rajta kisebb-nagyobb foltok, mert itt azért ugyan egy ilyen takarót szoktunk rá rakni, de azért itt szoktak utazni a kutyák is, és ezen a felén is látszik, hogy tök jó lett, itt volt néhány folt, és az is tök jól eltűnt. Olyan 1-2 évente meg szoktuk ezt csinálni az autókban, mert tényleg akkor is, hogyha nem is látszik igazán koszosnak, akkor is meglepően piszkos vizet tud egy ilyen gép ilyenkor kiszívni belőle, szóval érdemes néha áttisztítani, de ugyanez érvényes lehet egyébként a benti bútorokra is, a lábtörlőkre, meg ilyesmikre. Ez a gép például erre megfelelő. Na, erről ennyit. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha igen, akkor kérek egy lájkot, iratkozz fel, hogyha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!